Dr. Barna Zsuzsanna vagyok, a zsírbontó fitolízis program vezetője. Bemutatom önöknek a Reuma Medica Klinika speciális fitolízis zsírbontó programot. Mindenki vágyik arra, hogy gyorsan, hatásosan, hatalmas erőfeszítések nélkül, mégis biztonságosan leadja felesleges kilóit. Megszabaduljon zavaró zsírpárnáitól, narancsbőrétől, és újra jól érezze magát a bőrében. Természetesen az is előnyös, ha fogyás közben még közérzetünk és egészségi állapotunk is javul. Az elismerő pillantások, a visszaszerzett önbizalom pedig a léleknek esik jól. Miért olyan nehéz ezt az állapotot elérni? Miért ragaszkodnak annyira a zsírpárnáink hozzánk? Azért, mert a rohanó élettempó, a kevés mozgás, a sok műétel és stressz mind a hízás irányába visz bennünket, és bizony tudatosan kell harcolni a gyarapodó zsírpárnák ellen. Mi a Reuma Medica Klinika zsírbontó fitolízis program lényege? Az eljárás lényege az, hogy speciális vékony tőelektrodák kerülnek fájdalmatlan módon beszúrásra a kiválasztott testrész bőr alatti zsírszövetébe. A tőelektródák a kezelés során a zsírszöveti diagnózisnak és a bőr állapotának megfelelően személyre szabottan összeállított, gyenge intenzitású, fitolizáló áramcsomagokat a zsírszövetbe vezetik. Létrehozzák a kezelt zsírsejtek fokozatos összeesését és tartalmának kiürülését. A rugalmas rostok ingerlése miatt a bőr egyidejű feszesítését is végezzük. A módszer különlegessége a bőrfeszesítés, amelyre egyik alakkorrekciós eljárás sem képes műtét nélkül, ezért a fitolizáló program minden életkorban hatékonyan végezhető. Az RMK fitolízis program 85-90%-ban színtiszta zsírvesztést eredményez, amely leginkább a kezelt területre koncentrálódik, és a testösszetétel kedvező változását hozza létre. Mit jelent a zsírbontó fitolízis kifejezés? A kifejezés több részből tevődik össze. A fito az emberi szervezet fittététele, a lízis pedig a bontást jelenti. Tehát egy mozaikszóról beszélünk, mely a túlsúly leadásával fittebbé, egészségesebbé teszi az emberi szervezetet, ezzel is megvédve a mozgatószervrendszert és izületeit, a szív- és kardiovaszkuláris rendszert az idő előtti károsodástól. Magyarországon egyedülálló, saját fejlesztésű, kizárólag hatékony RMK fitolizáló gépekkel dolgozunk. Nagyon lényeges, hogy a fitolízist 24 speciális tűelektródával, akár 48 tűvel végezzük, így a kezelhető testfelület nagysága jóval nagyobb, mint az eddig használt bármilyen zsírbontó módszereknél. Ezáltal a kezelések száma és gyakorisága is lecsökken, így pácienseink zsebében is több pénz marad. Az RMK zsírbontó fitolízis program különlegessége, hogy az alakkorrekcióra alkalmas plasztikai eljárásokkal, mint a zsírleszívás és a mezoterápia ellentétben, a súlyfelesleg és narancsbőr kezelésére is alkalmas. A Reuma Medica Klinika egy olyan étvágycsökkentő programot tud ajánlani páciensei számára, mellyel az egyéni diéta sokkal könnyebben, gond nélkül tartható és kivitelezhető, akár krónikus evéskényszer esetén is. Az RMK zsírbontó fitolízis programot életkortól, nemtől, kezdőtestsúlytól, zsírszöveti diagnózistól függetlenül bárki igénybe veheti, hiszen az eljárás a narancsbőr kezelésére, az alakkorrekcióra és a testsúly csökkentésére és beállítására egyaránt alkalmas. A módszer kifejezetten időtakarékos. Kiegészítő eljárások vagy testmozgás alkalmazása nem feltétele a kúra eredményességének. Forduljon hozzánk bizalommal és őrizze meg egészségét elérhető áron.